Hát hello srácok, 2 csatorna néző emberek, itt vagyunk egy versenyen a barátom ellen, amiben meg fogom mérettetni. Ki fogunk jutni 2 ilyen kis csomagot, és a nagy durranás, a fatpack. Ez az egyik csatorna, és 2 csatornára fog kimenni, a Kolbasz Extrára és a Zeus Football Hunra. Szerintem. Kezdjük is a kis csomagokkal. Akkor lesz ez az enyém mondjuk, és akkor jó kezdjük, nyissuk ki a kis csomagokat. Na nézzük. Kis csomagok. Na nézd. De én nyitok rá vele. Nézd. Szar. Hát jó, ebből szarok jöttek. Jó, ez amúgy most jó, ez a Magic Mix. Jó, szarul lettek amúgy berendezve. Nem is értem. Ugye, majd ragd ide őket a Itt van egy Calafiori, elég Benja. Itt van a világ legrosszabb kapusa, Pickford, 19-es számú mezben. Watkins, nyugi, ezt csak direkt csinálom. Itt van Palmer, ez mondjuk ez nem a legrosszabb. Fermin, értitek? Fermin! Itt van Alexander Arnold, ez nagyon jó játékos. Itt van Sané és nem tudom kinek a csapata, és egy Winner, Sané. Hát amúgy nekem elég sok Bayer volt. Ezeket normálisan. Elég sok Bayer volt. De nem tudom. Na jó, akkor nézzük meg ezt. Ezt már kinyitottam. Jó. Ez egy Neuer sima kártyában. Szerintem ide is teszem. Jó, nem tudom ki. Cristiano Ronaldo és egy Sommer. És egy. Nem Sommer, nem Electric. Jó, nem remélem, hogy jobbakat fogok nyitni. Jó. Őszintén remélem. Jaj. Srácok, én most nyitottam ki. Itt van Nénike. Csuhameni. Itt van Garnacho. Garnacho, te hülye. Akkor úgy, Bellingham. Mivel Kavag. Mi a szó? Persze, most fogunk veszíteni, hogy a pőrfutballat kinyitja. Hülye. Mikor még a legszarabb kártyákat kinyitom, jó az, amúgy nekem tetszik. Ő meg kinyitja a legjobbat. Én ezt így külön, rakjuk így külön. Egy Inter. És egy Stones. Rak be őket, várjál, rak be őket. Ezt ide teszem, ez lesz a középső. Jó, így, ez felmegy ide, ezt tudni fogjuk, hogy az Ábel, akkor Ábel kezdje a fatpackkel, én azt mondom. Jó. Itt kinyitom. Úristen, a pancser vagy. Na, nézzük. Mi a szó? De persze. Csak pakolgasd őket, mert ez hosszú. Almada. Hülye gyerek. Kambaci. Ez egy kapus. Simon. Ja, te... Itt van Kalafon is. De ez már itt volt, ez itt volt egyszer. Jó van, hát vannak duplák. Watkins, ez is, köszöntöm. Nem mond a neveket, mert nem tudod, inkább csak... Dembele. Walker. Mi? De ez Walker, csak véletlen nem tudom ki. Walker. Amúgy látjátok, remélem. Amúgy eléggé gyorsan vége lesz a videónak, azt nézem. Al-Kaibaria. Remélem láttátok. Upamecano. Még egy, és akkor most jönnek egy... Mané! És akkor most jönnek a... Itt van... Egy Al Nassr Magic Mix. Egy Max Power Courtois. Di Marco. Nem tudom ki ez. És látszok, csak csináltunk egy helyet.
Akkor folytatom egy Lionel Messi winner. Ezt már ide is teszem. De ugye közben rendet csináltunk. Na, hát ez senkit nem érdekel. Magic Mix egy Rodrigo. Egy Rodrigo, Max Tever. Ez hülye. Mané, ugyanúgy Mané. Electrix, ez senkit nem érdekel. Argentina. Pakad már gyorsabban. Rodri. Hoppa. Belenyúltam. Morate. És itt Haaland. Haaland unbeatable. És most jönnek a basszák. Na már. Látod, mutatom, hogy azért látjátok, hogy azért kiket mit abátjátok. Kezdjük a rosszabbba. Nem látjátok, akkor itt van Lionel. Ja, Messi. Lionel Messi. És Cristiano Ronaldo. De Szű. ami olyan rohadt kevés esély van, hogy ezek itt kijöjjenek, hogy Ronaldo meg Messi. Na, akkor Nyitok én nem mondom a nevet. én most én akkor majd mondom. Én megpróbálok szedbe. Én ide húzom oldalra az én gyűjteményemet, köszönöm a tapsot. Eddig már így rosszak kezd, igen. Ha itt vannak a jók, akkor egy Nubel. nem mondd már! Savinho. Virgil van Dijk. Ja, az nem az. Akkor Az itt van. utána jön. Virgil van Dijk. Virgil, vagy Morata. Alvarez. Ez én is tudom. Ki ez? Kiwi. Nem, Mané. Kiwi. Mané, ez már megint duplikét. Nem, ő nincs meg. Ja. De Grealish. Egy Depaul. És egy Pedri. Pedri, ezt szerintem... Electric. Mi ez? Sunny. Ez is megvan már. Az egyik pagból azt is nyitottuk, azt hiszem. Magic Mix. Ne legyen gyors. Max Paul. Ki ez? Ki ez? Itt tudjátok? Olizé, vagy nem? Vagy Nem, ez hülyeség, mindegy. Jó. Megint egy Electrix. Igen, a Fatpackben azt hiszem garantált 3 Electrix, nem tudom. És persze, mekkora hülyes, jön-e? Ez nagyon jó. Mert kijön egy pure football, Nem már egy unbeatable, és 2 hologiant. Nekem az érdekesebb. Ez visszahozás azért. Jó, a pure football, ez most már nekem az albumomban, ugye, kétszer, ezzel ez dupla az albumomban. Igen. Hát akkor egyiket úgy is odaadja. Hát, ha jobbakat nyit. Aki jobbat nyit, amit nem mondtam, aki jobbat nyit, azért az összes kártya. Maino. Egy Mohamed Salah. Jó, amúgy ez nem rossz. Harry Kane. Jaj, ez kevés. Addig már rossz. Ezért most amúgy csalódott vagyok. Na most egy ilyen. Viszont egy Foden. És egy Új, gyerekek. Virci. Gyerekek. Lehet, hogy itt valaki megnyerte az egészet. Én szerintem nem pontoznám, jó? Jó, ez az ábelé. Pedig az ennyi. Virgil van Dijk. Azért, na. Védének kártyáira. Hát, Cristiano Ronaldo. ez hagyjad, ez egy Messi. Ez a winner, az még az nem olyan nagy szám. Hát most ezt duplikát, ezt el is teszem a zsebembe. Nem úgy addig még itt hagyom. Unbeatable. Holland. És akkor itt van neki. Ez rengeteg kár. Itt van neki Fodenke. Itt van neki Wirtz, aki a Liverpool elméletileg le akar igazolni. De egyre távolabbak elméletileg tőle. Harry Kane. Itt van az ugyanaz, nem mutatom csak úgy meg. Harryt sem mutatom meg, mert az nem nagy ember. Nem kicsi, de én nem Nekem csak az a bajom, hogy a Pure Football az ugye hozott azért vissza. A hologiantekből gatya ahhoz képest, amit én nyitottam. Jó, ez a Foden, ez amúgy jó. De az Unbeatable-ből nagyon szoroltam. Hát egy Harry Kane, egy Haaland ellen azért. Harry Kane ezt tudja, hogy hol a helye azért. Nem itt. Lehet, hogy úgy kéne nézni, úgy kéne rendezni őket, hogy a Unbeatable-öket egyben,
Várjál, akkor És akkor arra. Jó. ide teszek a két benchát. De nem, őket kéne középre, és akkor a két benchát meg kívülre. Igen, de várjál, én rendezem. Jó, hát a rendezőt Látszódik? Aha, látszódik, jó. Jó. Akkor ezek kettő egymás mellé. Ami erre én nem számítottam. És akkor ide menjen mondjuk ez. Ez a Bessi nem is így nyitottuk ki. De azért jó lesz. Ez nem hittem volna, hogy ilyen jó, hogy jelentek Na gyerekek! a lazás. Ha! Azért amúgy az a kettő izé. Mi ez? Ja. Mennyi esély van amúgy erre? Az lett volna durva amúgy, ha az én izém volt, akkor megnyertem volna, hogy aki jött volna a pőrfutball, és a Harry Kane mondjuk valamilyen színbe lett volna, paralel lett volna, akkor megnyertem volna. De arra nagyon kevés az esély. Hát srácok, ez egy 10 perces videó lett, és hát, amit én látok. Összességében köszönöm a nyerés. Na szívesen. Máskor is. Ezeket a kártyákat szépen bezsebelem, várjátok, akkor mutatom az úgy. Jó, berakom neked a filmdobozodba. Jó. Szégyenes alázat! Mennek a filmdobozba, látjátok? Ez a Messi, ez jól néz meg ki. Jöhetett volna nekem. Jó. Meggyerte. Ja, és a sima kártyákat is. Ezt megállapom. Ja, de amúgy is az enyém. Ja, hát akkor azt beleteszem oda. Hát, és a sima kártyákat is. Én ezeket nem adom. Ezeket meg nem adom neki. Add ide. Köszönöm Megáll a kamera. Hát, és akkor... Meg utamra botyáltam a malaszt. Szülye. Szerintem összességében köszönöm a nyerést. Szemetes gép, dobjad ki őket. Itt a szemetes gép. Na, Itt van. Látjátok, itt fogja a szemetet, a szemetes. Ön összességében nem én fogok kiköszönni, hanem ez a malasz. hello. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok velem. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok velem. Kolbasz extra nézők és Zeus futballhúd nézők. Ez azért nem egy olcsó videó volt, azt kell, hogy mondjam. Hát, arra összeszámolom. Egy csomag, az nem tudom pontosan, az lehetne amúgy írni kommentbe, hogy nem, vagy egy sima csomag, az vagy 400, vagy 800 forint, akkor mindegy, a Fatpacket, tudom, hogy ez 6400 forint Legyen volt akkor olyan 20 000 forint, most mondjuk azt. De biztos, hogy nem. Akkor 15. Annyi se. Mondom. Szerintem egy ilyen maximum 10 000 forint. Dehogy is kell 2-6 itt Fatpack, 12, és ezekben 800, akkor 15, mondjuk azt, hogy 15. 15 000 forint volt kb, de hogyha javítsatok ki, nem így volt. Na mindegy, köszönjük ki! Sziasztok!